Pist, neked mi a szakmád valójában? Milyen szakmád? Nekem? Igen. Villany, víz, gázszerelés, Igen? festő, Festő, tapétázó, tapétázó, meg a gépkocsi vezet. meg gépkocsi. De csak az ifa jó jöhet szóba. Mi? Csak az ifa jöhet szóba. Menni fog. Akkor még mi? Ha minden kocsit vezettem, vétő, csepeltő, mindegy. És akkor most este? Csak busz nem. Ja, busz nem. Este most kié lesz most a fizetés? Ben van egy heti fizetésed, ugye? Na, Az kié lesz? A fiadnak kell odaadni? Vagy neked? nem, az nekem. És a fiadnak viszem ki, hogy mondjuk te ne idd meg csak egy... Nem lehetséges? Nem. Nem lehetséges. Ami én dolgozok, az az én pénzem. Aha. Értem. És De nem tudom- lehetne úgy csinálni mondjuk, hogy a felét mondjuk elküldenek mindig a fiadnak, másik fele meg megmarad neked, azt meginnál? Nem, én úgy szoktam csinálni, hogy fiam, itt van a pénz, írod nekem vissza 2000-et, vagy 3000, elég nekem. Értem. Mit szerettem most? A bort szereted, vagy a sört szereted, vagy mit szereted te most tulajdonképpen? Reggel meginnám a kora reggel a feles, Igen? ha van, Igen? ha nincs, akkor csak a bor. Mások vannak, hogy nem beszél. Ja, értem. Ő autószerelés csak, ne foglalkozzál vele. Nem foglalkozz. Ő nem szavar semmit, hallod? Azt mondta nekem az este, nem töltözöl vissza a szájt. Na? Azt érzed jó magadat. Hát ott kint el lennél ott a műhelybe. Na, Pista, van egy kérdésem hozzád, mert olyan sok rétegű az alkalmasságot bizonyos munkavégzés betöltéséhez. Ezért az elmúlt időben szükségessé vált a logikai frissességet felmérése. Ezért fogok mondani egy rövid történetet, és neked abban a történetből fog kapni egy kérdést. És az alapján kell válaszolnod. Na, van a történet úgy kezdődik, hogy van egy öreg indián, és van egy kicsi. Egyik nap azt mondja az öreg indián a kicsinek: mindenem farkasba, na, ismered a történetet? Na, mondjad. Na, folytasd akkor tovább. Az öreg farkasnak van egy jövedelme. Nem, mondom, mert párszor elmondtam neked, de ezért elmondom meg egyszer. Van két indián. Na, Van egy öreg és egy egy kicsi. fiatal. Egyik nap azt mondja az öreg indián a kicsinek: minden emberben két farkas lakik. Az egyik kedves, törődő, szeretetteljes. Igen. És van egy másik, ami erőszakos, Gonosz. gonosz. Igen, utána? Én azt mondom, a legkisebbik vagyok. Na, és erre megszólal a kis indián. Na és melyik az erősebb? Az öreg indián csak ránéz, és csak annyit mond: az, amelyiket etetik. A kérdésem úgy kezdődik, hogy melyik farkas erősebb? Hát az a legerősebb, amelyek segítenek, és segít másikon. Értem. És amelyiket etetik, az nem erősebb, vagy az a gyengébb? Azt a kényszerbe. Úgy, mint te, mi? Nem, ő nem úgy. De akkor mondom másképpen. Mi nem az acsapus Na, vagyok. mondom másképpen. Kapom minden hónap 80, 90, 100 ezer forint fizetést. Na, A felét hova teszed? biztos a bamba teszem meg.